Szervusztok! Sok szeretettel üdvözlök minden Facebook tagot és minden YouTube tagot. Bedecs Fitness Center YouTube, vagy pedig Bedecs Fitness Club Facebook. Igen, ezen lehet látni a műsorjaimat. Mai napnak a témája a nemzeti kultúra. A kerékpár vagy bicikli világában. Igen. Hát kérem szépen, mondom, 54 éve foglalkozok ezzel. Én nekem már olyan 30 bicikli tönkrement, igen. Elmondom, hogy miért. Olyanok vagyunk, hogy a biciklire, ha ráülünk, mindjárt elkezdjük bámészkodni, hogy mi van rajta, ugye? Milyen monitor, a monitoron mi van, vérnyomásmérő, pulzusmérő, ugye, kilométer, sebesség, meg ilyen marhaságok, amik csábítóak, ugye, a kerékpárhoz, eladáshoz. Viszont az üzemeltetéshez nem szükséges. Megmondom miért. Mert a kerékpár vagy bicikli, itt is van 3 darab, az azért van kitalálva, hogy tekerjük, gyorsabban is lehet tekerni, ugye, kitartóan, bemelegítsünk vele, lazítsunk vele, ugye? Erre nagyon jó a kerékpár. Viszont mink sajnos milyenek vagyunk. Nem annyi, befizettem 2 eurót, most aztán pödöröm, mint a marha, tekerek. Rámegy, igen, tekerünk, mint a őrült, igen, mint a őrült. Megnézi, mennyit bír vele kitekerni. Aztán 3 hónapig nem is látod a illetőt. Tehát együtt egyszer a biciklin is részt vett, ugye, és kész. Mivel, hogy erősen fogja a típi, szaggassa ugye a biciklit, mert mindent bele akar adni, ugye, biciklibe, mintha élete függne tőle, ugye. Mit csinál? Szétgyúrja, széttapossa. Ez a mi nemzeti kultúránk, ugye? Mert nem az övé, ő befizetett 2 eurót, de nem arra fizettem, ahol tönkre gyúrja, hanem hogy biciklizzen vele. Persze gyúrja, csavargassa, szétszedi, ugye, a órát, játszogat vele addig, hogy 2 napig jó egy ilyen kis diszplé. Itt már tönkretették, ugye, ezt le is vettem. Emezért is tönkretették, le is vettem. 2 napig van a bicikliken ez jó állapotban, aztán már nem. De nem csak azt csinálják a biciklivel, hanem tekeri, mint a őrült és típi szakossa a kormány, és mint a élete függne tőle. Ha közelebbről megnézed itt, az összes érintkező ugye kijárkál. Ide nézd, látod? Minden potyog rajta, ide nézd, így. A kormány úgy tépi, hogy a csavart megszakítsa, ezt a csavart. Nem lehet abszolút használni, igen? Tehát ő nem kerékpározik a lábával, hanem szaggassa, tépi, gyömöri, gyúrja, mindent csinál vele, amit nem kell, csak azt nem csinálja, hogy tekeri. Ide hívat engémet, ide hívassa a haverját, mindenki, hogy itten segítsen nekem, ugyan kell vele dolgozni, de azon, hogy járjon esze, hogy tekerje, azt nem. Azt nem. Azt tönkre teszi. Kilométer-óra ugye tönkre, perceken belül tönkre megy. Ugye itt is, a tachométer, minden tönkre. Megszakítsa, aztán így kell utána igazítanom. Úgyhogy nekünk a kultúránk ez ilyen. Ez ilyen. Már nem lehet mit kitalálni. Szia, hello. Nem lehet mit kitalálni, hogy tönkre ne gyúrják. Ide néz, miért kell szétszedni ezt a gumit így, látod? Így. Széttépi, szétszaggassa. Hát nem tudom milyen erő, ez a másik is, ilyen. Széttépi, addig szaggassa tépi, ameddig tönkre nem teszi. De hogy tekerje, ami a funkciója azt csinálja, azt nem. Tönkretenni, mert nem az enyém, ugye? És egyszerűen belátás, meg intelligencia egynémelyikeknél a mínusz. Hát ez csak így a nemzeti kultúráról, ugye? Hogy nem azt csinálja, hogy tekeri, hanem az mellett, hogy tönkre gyúrja és tönkre is teszi. Igen, hát ez van. Ez a mi nemzeti kultúránk. Hogy mit akarunk, mit? Ugye? És abban a jegyben úgy gondolkodik, hogy hát ennyi moje,
nem a enyémé, övé. Őt még csináltam, amit akarok, mert befizettem. Hát az ember nem győz mindenhova oda nézni, ezért vannak aztán én nekem olyan szerszámaim is, amiket már úgy kellett megcsinálnom évek vagy évtizedek során, hogy ne tudja a gyerek tönkre tépni, tönkre gyúrni. Igen? Így van. Na, menjünk tovább. Laci, menjünk tovább. A következő csoda, igen, hogyan jár, látod. Addig nem nyugszik, ameddig ez szív nem ráncigassa, látod. Ez nem győzöm javítani, ugye, egyikkal is, másikkal is. Na, addig nem nyugszik. Hát miért nem lehet ezzel elegánsan tornázni, ahogyan kő? Ő nem azt csinálja, ő nem is tudja azt csinálni, mert erejes nincs neki, hogy megfogja. Ilyen, mint a gorilla, ilyen mozdulatokat csinál, és hiába magyarázolni, hogy ezt így kell csinálni, igen, így, hogy hasson a mellizomra. Hiába magyarázol, hogy lélegezni is kell. Igen, ő mit csinál? Össze-vissza tekeredik, mint a gyík, akkor a fűben, tudom én, ugye készül székelni, vagy mind, ugye, akkor mindent csinál. Hát ezzel a géperrel így kell csinálni. És arra kell ügyelni, hogy igenis háttal csinálja. Igen. De ő nem. Ő megfogja, és akkor ő mindenféle mozdulatokat csinál. Mindenféle, hát a kilágoknál is. Nem a cirkuszban vagyunk. Nem a cirkuszban. Ebben rendesen kell csinálni így. És akkor dolgozik a pectoralis major, meg a minor. Igen. A kicsi és a nagy mellizom. Igen. Akkor hat. Jó? Na. Mondjuk ennyit akartam volna hirtelen. Na. Teraz powiem po slovensky, áno. To prosím vás, pekne, čo som tu ukázal. Všeličo vytvárajú niektorí. Všeličo. Len to nie, čo je účinné. A stále vysvetľujem od rána do večera, že s týmto strojom takto treba pracovať a manipulovať, aby prsia pracovali. On to ťahá všetko. Reve jak pavián, všelijaké artikle urobí, áno. A to, čo je dôležité, to nerobí. Jasné, lebo si naloží a potom nesprávne zaťažuje organizmus. Takú veľkú váhu si naloží, s ktorým už nevie správne previesť cvik a zaťažiť ten sval, veľký a pustý sval, a potom mu to nepôsobí. Potom sa napichá a ukazuje sa, že on je jaký silný. Áno. Ale tie dôsledky to ešte nevie, za pár rokov, za to, že sa pichá, alebo bere tie steroidy a anabolika, za to môžu tlačiť potom na vozíku, čo už sa stalo nie jednému. Áno, z nových zámkov bol takýto silný. Podívajte sa, ako vyzerám. Vidím. Mám 50 ruku, no a čo? Aha, ja som silný, ja čo viem. A keď som mu povedal, že poď ukáž, teraz nie. Je napíchaný, áno. Povedal som, že pečen si upije do ničí, nie, jemu je to jedno. Tak keď je mu to jedno, nech sa páči. Že hormonálnu sústavu si do ničí, áno, jemu je to jedno. Že za pár rokov nebude chlap. Lebo jednoducho sa mu nepostaví. Za pár rokov, áno, lebo doničí si hormonálnu sústavu a zbytočne poviem on, naraz chce mať svaly, a to nie sú svaly, to je niekde nafoknutý. Dá si kreatín, áno, čo udržuje vodu v organizme, takúto má hlavu, takú jak slon, áno, a myslí si, že je jaký silný, ja 260 vytlačím, áno, 660, ja by som chcel to vidieť, no, lebo ja som aj medzinárodný rozhodca, takže viem, že ako sa tlačí, áno. Viem, že ako sa dá, ktorý pokus je uznaný a ktorý pokus nie je uznaný. Áno, potom sa už nehádajú, keď už vidia, že s majstrom majú dočinenie. Áno, vtedy sa už nehádajú. Ale keď poviem, že ako treba zaťažiť aj vo fitke, ako keď chce robiť fitness aj vtedy, keď chce robiť bodybuilding aj vtedy, ako treba správne zaťažiť sval, tak neposlúchá. Prečo? Lebo on je silný. Áno. Takéto problémy sú, prosím vás, pekne. Nehovorím, že u všetkých, aj to sú také vykričníky, áno, že proste aj takéto niečo existuje. Áno, preto vám poviem, preto vám ukazujem, áno.
A to je, čo som hovoril napríklad o bicyklách, áno. Jednoducho bicykle, doničia bicykle. Kultúra neexistuje. Šlape, áno. Stále hraje sa s tým, jak s nejakým počítačom, áno, na displeji, áno. A keď mu poviem, že bicykel nie je na to, aby si hral jak na počítače, treba točiť, áno. Tak to nie, tak to rozšlape, roztrhá kormidlo, všetko možné doničí. Ja neviem, čo to je za kultúru, prosím vás. Nemyslíte si, že za 2 eurá môže si hocičo dovoliť. Ďakujem pekne, teraz stačí toľko.